József Attila, le vagyok győzve. Le vagyok győzve, győzelem, ha van, de nincs, akinek megadjam magam. Úgy leszakadtam minden más világról, ahogy a lehull a gyümölcs az ágról. Szurkálnak, óvnak tudós orvosok, írnak is nékem, én hát olvasok, s dolgozom, imhol-e papírhalom, a működésben van a nyugalom. Én állat volnék és szégyentelen, nélkületek, kik játszotok velem. Köztetek lettem bolond, én a véges. Ember vagyok, így vagyok nevetséges.